És hogy ez miért csinálják velük? Hát ilyenkor mindig nyomjátok az instrukciókat, aztán néhány 10 év, aztán bejön. Igen, ennyi 10 év. Körülbelül 5-szöge van itt az a verseny, tehát így... Anyám! Jó ég! Ez nagy bukás volt. Én nagyon régen láttam ekkora bukányt. Fölálltak haza. Az kik ezek? Nem tudom. De nős, nem? Nem. A másik, vagy nem tudom. Meg a Szergej. Szergej. Az alsó a Szergej, ő bukott át a másokat. Nincs rajta bukó, mi? Nincs. Na persze, ez legyen meg utána. Ugye, ugye? Ez egy nyújtott testű. Ez egy olyan szaltó volt a bukán, ez jó nézett ki. Ez normál, hogy ilyen közel tűzik egymáshoz a pályán? Ez beteg dolog szerintem. Abszolút. De ez nagyon közel van. Nem szoktak ennyi sípáját egyszerre dobni. Csókolom. Ó, mi újság? Minden rendben, most láttam itt a Rózsi. Azt hittem, hogy nem jött. Én meg azt hittem, hogy már minden vagyok ki. És azt is hallottam, hogy milyen jó kis meccélás. Hogy működik ez az egész? Valamilyen nincsen a mecénástól. Csávanak sem ment ma, aki ma elbukott előtt. De úgy értem, hogy érzi magát a Rózsi. Az, hogy